Köszöntöm nézőinket! Önök a Pannon Televízió híradóját látják, Vig Gabriella vagyok, főbb témáink néhány mondatban. Angliai főlelkész ezüstmiséje, Potápi Árpád köszöntője. Molinós ellentüntetés a Szivárványos Nap rendezvénynél. Döntöttek, mégis megveszi a laptopokat a pécsi közgyűlés. A Fidesz nem támogatja a beszerzést. Kigyulladt autó, gázolás, kidöntött villanyoszlop. 15-ször vonultak a baranyai tűzoltók hétvégén. Csicsó János angliai főlelkész ezüstmiséjét tartotta a pécsi székesegyházban vasárnap. A Pécset szentelt pap emlékeit idézte fel a hívek előtt, majd Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár köszöntötte a főlelkészt. Többek között kettőjük kapcsolatáról is beszélt a politikus stábunknak. Hálaadó szentmiséjét celebrálta Csicsó János papi szolgálatának 25 évéért a pécsi bazilikában. Az angliai főlelkészt egykoron Pécset szentelték pappá. Az elmúlt negyed század kegyelmeit köszönte meg. Személye abban is jelentős, hogy kapcsolatot tartott a kinti magyar közösségek és az anyaország között. Ezért a szolgálatért pedig nem lehetünk elég hálásak, mondta köszöntőjében Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár. Csicsó János atya élettörténete is azt gondolom, hogy jelképes, mert ő Bákó megyében született, Csángóföldön, Forrófalván és Nagypatakon nevelkedett fel. A csángók híresek arról, hogy nagyon-nagyon ragaszkodnak a magyarságukhoz, és ragaszkodnak a katolikus, római katolikus hitükhöz. És nyugodtan megkockáztathatjuk azt a kijelentést is, hogy a magyar egyház nagy bajban lenne, hogy a csángok nem adnának ilyen sok gyermeket papságra. Így tette ezt a Csicsó család is, és Csicsó János éppen 25 esztendővel ezelőtt itt ebben a székesegyházban vállalta a papi hivatását, és így szentelték fel. Csicsó János atya a pécsi egyházmegyében több településsel látott el szolgálatot, majd innen Londonba vezetett hivatása útja, ahol az ottani magyar egyházközséget, gyülekezetet szolgálta, tette hozzá a politikus. De nem csak a katolikusokat, hiszen aki ismeri a magyar diaszporát, az nagyon jól tudja, hogy katolikusok, reformátusok, evangélikusok, mindenki vasárnaponként találkozik a Szent István Magyar Házban, és vesz részt a szentmisén. Ha ő nem lenne, akkor a magyar közösségnek a megmaradása is nehezebb lenne. A politikus közel egy évtizede ismeri Csicsó János atyát, ugyanis, mint mondta, ő képviseli a diaszpóra magyarságát a papi szekcióban a Magyar Diaszpóra Tanácsülésén. Ezen kívül pedig többször volt alkalmunk itt Magyarországon és a világ különböző pontjain is találkozni. Nekem rendkívül szimpatikus az, hogy ő tényleg az élő egyháznak a tagja és a papja, mert személyes habitusával is megfogja az embereket, különösképpen a fiatalokat és a gyerekeket, és hétről hétre a templomba vonzza őket, és odafigyel arra is, hogy ne felejtsék el az anyanyelvüket, a szokásaikat, a magyar identitásukat. Az ünnepi hálaadó szentmiséről bővebben a Pannon Televízió Pécsi Kör című műsorában értesülhetnek nézőink. Csendes tiltakozás Molinóval. Így fogadták a Szivárványos Nap rendezvényére érkezőket a Mi Hazánk mozgalom pécsi tagjai. A Király utca egyik szórakozó helye adott otthont az eseménynek, ahol a Pride-ról, illetve az LMBTQ-ról hallhattak az érdeklődők. Az eseményre korhatár nélkül várták a látogatókat, ami ellen tiltakozott a Mi Hazánk mozgalom. Stop LMBTQ, így demonstráltak szombat délelőtt a Mi Hazánk mozgalom tagjai a Pécsi Király utcában. A szabad kikötővel szemben tiltakoztak, ahol a második szivárványos napot tartották. A gyermekek érzékenyítése ellen tiltakozunk, hogy az LMBTQ lobby nehogy befolyásolja a gyermekeink nemi identitását, mivel tudjuk, hogy csak kétféle nemi identitás van, vagyis férfi van és nő, semmilyen más nemi identitás nincs. A molinós tiltakozást 11 és 15 óra között a Szivárványos Nap eseményeinek teljes hosszáig tartották a Mi Hazánk mozgalom tagjai a helyszínen. A pécsi elnök azt mondta, néhány reakció jött a túloldalról válaszként. A túloldalról bemutogatások, beszólogatások, hogy feljelentenek minket,
ilyen provokációk érkeztek. Varga Tamás elmondta, ezekre nem reagáltak, nyugodtan, higgadtan kezelték az esetet. A szivárványos nap szervezője azt mondta, tudták, hogy tiltakozni fognak a rendezvényük ellen. Az ellentüntetés tavaly is volt, igazából akkor is így békésen zajlott, nem zavartuk egymást, ugye mi bent vagyunk, a tüntetés kint van, számoltunk ezzel, úgyhogy készültünk rá, igazából így ennyi. Rimai Dávid azt mondta, a programjuk tájékoztató jellegű, információkat adnak át az érteklődőknek. A célunk az, hogy egy ilyen befogadó teret teremtsünk azoknak a embereknek, akit érdekel, hogy egyetem az Amnesty mivel foglalkozik, vagy a szivárványos napnak az üzenetét, aki így szívesen veszi, illetve ugye a Pécs Pride-nak a szervezői is itt lesznek, úgyhogy őtőlük is lehet majd tájékozódni azzal kapcsolatban, hogy össze milyen programok lesznek, meg természetesen az Amnesty-nek a kísérő programjait is reklámozzuk majd itt. A Budapest Pride nyár elején van, a Pécs Pride ősszel, ezért az aktivisták részéről volt egy olyan igény, hogy a két esemény között is legyen egy összekötő, szivárványos rendezvény, mondta szervező. Ezért tartják meg ezt a napot idén is a Pécs Pride előtt. Rövid híreink következnek. Magyarország kormánya évek óta támogatja a cukorbeteg gyerekek nyári táboroztatását, segítve ezzel az érintett családokat, mondta a miniszterelnök főtanácsadója vasárnap a közösségi oldalán közzétett videójában. Nyitri Zsolt kiemelte, 2017 óta minden diabéteses gyermek számára adott a táborozás lehetősége az Erzsébet táborokban, ahol a fiatalok biztonságos, szakszerű felügyelet mellett tölthetik a szabadidejüket. Mint mondta, a táborok szervezésében a kormány számít a cukorbeteg civil szervezetekre, és velük közösen dolgoznak a Nemzeti Diabétes Stratégia kialakításán. Az országban több mint 1 millió cukorbeteg él, akik közül több ezer gyermek egyes típusú diabéteses. Az országosan jelentkező változékony időjárás okozta fagykár és hideghatás következtében a megszokottnál nagyobb mértékű gyümölcshullás volt megfigyelhető idén a hazai szilvaültetvényeken. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara és a Magyar Zöldség Gyümölcs Szakmaközi Szervezet körképe alapján azonban még így is egy normál, kiegyensúlyozott termés várható. Az elmúlt 4 év átlagához viszonyítva kedvezőbb termésmennyiséggel számolhatunk, 50-60 ezer tonna között van a várható idei termés hazánkban. Tehát ebben az évben megközelíthetjük a jobb évjáratok termését. A pontos beslés nehezíti, hogy rendkívül heterogén a termés, termesztő körzetenként és fajtánként egyaránt. A betakarítási szezon, akár csak a legtöbb gyümölcsfajunk esetén, nagyságrendileg 2-2,5 héttel korábban kezdődött. A hétfői napon döntött a Pécsi Önkormányzat Költségvetési és Gazdasági Bizottsága informatikai eszközöket, laptopokat kíván beszerezni az októberben felálló új közgyűlésben résztvevő politikusok számára. Ezzel ellen korábban tiltakozott a pécsi Fidesz frakció bizalmatlansági okokra hivatkozva. Egyedi gyártású ellenőrizhetetlen informatikai eszközöket vásárol a pécsi önkormányzat az októberben felálló új közgyűlés tagjai számára. Erről döntöttek a Költségvetési és Gazdasági Bizottság ülésén hétfőn. A Fidesz frakció ezt nem támogatja, azt szeretnék, ha mindezt az új közgyűlés dönthetné el, mondta Barkóczi Csaba fideszes önkormányzati képviselő. Amik miatt mi ugye azért tiltakoztunk korábban, mert azt szerettük volna, hogyha már októbertől felálló új közgyűlés rendelné meg saját munkavégzése céljából ezeket az eszközöket, hiszen tudjuk jól, hogy az elmúlt hetekben, elmúlt hónapokban, különösen itt a választási kampány ideje alatt felmerültek erős kétségek azt illetően, hogy a laptopok, illetve az egyes képviselőknek a levelezése, azok hozzáférhetők illetéktelen harmadik személyek számára, és éppen ezért azt szerettük volna, hogyha már az új képviselőtestület maga dönt azokról az eszközökről, amiket használni kíván. Azonban ezt a jelenlegi polgármesteri grénium nem tette lehetővé. Helyette most megtörténik ezeknek az eszközöknek, laptopoknak a beszerzése, fogalmazott Barkóczi Csaba. Amiknek az irányába való bizalmatlanságunkat tovább fokozza az, hogy ezek egyedi gyártású, tehát ilyen tekintetben ellenőrizhetetlen eszközök, amelyeket itt a Városházán fognak telepíteni még a jelenlegi ciklus idején, és azt, hogy erre milyen szoftverek kerülnek fel, amelyekkel esetleg betekintést lehet nyerni majd a következő képviselőtestület egyes tagjainak a levelezéseiben, munkájába, ez azért kérdéseket vet fel ami számunkra, úgyhogy egyáltalán nem bizalomgerjesztő a helyzet, hogyha mondhatom így.
A pécsi önkormányzat a beszerzés lebonyolítja, megvan a győztes ajánlattevő, a beszállító. Ezek alapján az eszközöket októberig beszerzi az önkormányzat. Októberben az új közgyűlés majd eldönti, akarja-e használni ezeket a laptopokat, vagy más eszközök beszerzése mellett dönt, tette hozzá Barkóczi Csaba. Rövid hírekkel folytatjuk a híradót. A NAV baranyai munkatársai augusztus 12 és 18 között hétfőn Pécsen a háztartási boltokat, kedden Magyarszéken és Sásdon a vendéglátóhelyeket, csütörtökön Pécsen a vásárcsarnok büfét, valamint a hét minden napján a vármegyében árusító szezonális zöldség- és gyümölcskereskedőket ellenőrzik. A revízorok megjelenésére számíthatnak továbbá a Múzeum utca fesztivál árusai is. Az ellenőrök vizsgálják a nyugta és számladást, az online pénztárgépek szabályszerű üzemeltetését, az alkalmazottak bejelentését, a jövedéki termékek értékesítését, a vármegye építkezésein a hét bármely napján megjelenhetnek a hivatal munkatársai, ahol a dolgozók bejelentését és a foglalkoztatás egyéb szabályainak betartását vizsgálják. 97 hatásértővel szemben intézkedtek a rendőrök péntektől vasárnapig, tájékoztatta az Országos Rendőrfőkapitányság hétfőn az MT-t. A rendőrség honlapján olvasható statisztika szerint pénteken 26, szombaton 28, vasárnap 35 jogellenesen az országban tartózkodó külföldi tartóztattak fel és kísértek az ideiglenes biztonsági határzárhoz a rendőrök. Az ország belsejében elfogtak 8 hatásértőt is, akikkel szemben idegenrendészeti eljárás indult. Az elmúlt héten az ország területén idén az eddigi legtöbb 138 hatásértőt tartóztattak fel és kísértek vissza. Emellett az elmúlt héten az ország belsejében elfogtak 11 hatásértőt is, akikkel szemben idegenrendészeti eljárás indult. Embercsempészés miatt egy gyanúsított ellen indult büntető eljárás, derült ki a rendőrségi összesítésből. Tűzesetek és műszaki mentések adtak munkát a baranyai tűzoltóknak hétvégén. 5 esetben a lángokkal kellett megküzdeniük, 10 esetben pedig műszaki mentést végeztek. A legérdekesebbekről számolt be a Baranyai Katasztrófa Védelmi Igazgatóság szóvivője. Sűrű fekete füst gomolyog a pécsi Petőfi utcában, még a lángok is látszanak ezen az amatőr telefonos felvételen. Egy jármű kapott lángra itt a hétvégén. Menet közben füstölni kezdett, majd kigyulladt egy autó szombat délután Pécsett a Petőfi utcában. A füstöt észlelve a sofőr félreállt, így személyi sérülés nem történt. A pécsi hivatásos tűzoltók kiérkezésekor a jármű már teljes terjedelmében lángolt, az egység egy vízsugárral eloldotta. Az önkéntes tűzoltókkal kiegészült hivatásosak az autó melletti épületet is átvizsgálták, a tűz arra nem terjedt át. A beavatkozás teljes útlezárás mellett zajlott. Egy másik autósnak nem volt ilyen szerencséje a Baranyai Ócsárd és Görcsöny közötti útszakaszon. Teljes útzárat okozott egy kidőlt fa az Ócsárd és Görcsöny közötti útszakaszon szombat délután. Egy arra járó autós megkezdte a fa eltávolítását, azonban egy másik autós ezt nem észlelte időben a fának, majd az autónak ütközött, a férfit is elütötte. A balesethez a pécsi és siklós hivatásos tűzoltókat riasztották, akik a helyszín biztosítása mellett áramtalanították a kocsikat, illetve eltávolították a fát az útról. Az elgázolt férfit a mentősök kórházba szállították, állapotáról nincs további információnk. Ezt a képet Magyarszéken készítették a tűzoltók egy másik esetnél. Vasárnap délután egy terepjáró ütközött villanyoszlopnak Magyarszéken a Kossuth utcában. Az oszlop a járműre dőlt, szerencsére benne utazó 4 ember nem sérült meg. A terepjáró egy utánfutóban lovakat szállított, az állatoknak sem esett baja. A balesethez a komlói hivatásos és magyarszéki önkéntes tűzoltókat riasztották, az egység a helyszín biztosítása mellett áramtalanította a terepjárót. A villanyvezeték sérülése miatt átmenetileg 30 fogyasztási helyen volt áramkimaradás. A szolgáltató vasárnap estig kijavította a hibát. Ezen a 3 eseten kívül még 12 alkalommal vonultak a baranyai tűzoltók a hétvégén. A régió híreivel folytatjuk. 26. alkalommal tartották meg a Bonyhádi Állategészségügyi és Állattenyésztés Tanácskozás Országos Agrárfórumát. A konferencia egyben a hétvégén rendezett Milfood 22. Tarka Fesztivál nyitó eseményeként is szolgált. A hétvégén, augusztus 9-én és 10-én tartják Bonyhádon az idei Tarka Fesztivált. A rendezvény hagyományosan minden évben az Agrárfórummal kezdődik. Én elgondolkodtam azon, hogy egy ilyen eseményt mi tart ilyen sokáig életben, és arra jutottam, hogy
Természetesen nagyon sok oka lehet, de az egészen biztos, hogy fontos, hiszen mindenki, aki gazdálkodik, vállalkozik, akár az önkormányzatok, mindenki, aki teszi a dolgát, az szeretne boldogulni, előrébb jutni az életben, sikeresen létrehozni azt, amiért minden nap fel kell és dolgozik, és ahhoz, hogy ez így legyen, ahhoz nagyon sok információra van szükség. A résztvevők első kézből kaphatnak gazdálkodáshoz, állattenyésztéshez szükséges információkat. Gondolok itt akár a minisztériumi részvételre, hiszen minden évben akár miniszteri, akár államtitkári szinten képviseltetik magukat, és azokra a pályázati lehetőségekre, azokra a támogatási rendszerekre, ami húsba vágóan érinti a gazdákat, azokról első kézből kaphatnak friss információkat, és ez szerintem a sikerhez nagyon fontos. A tanácskozáson előadást tartott Feldman Zsolt, mezőgazdaságért felelős államtitkár is, aki a szarvasmarha ágazatot érintő kormányzati intézkedésekről számolt be. Az elmúlt években örvendetesen nőtt a hazai tej és sajtfogyasztás, ami szerintem piaci oldalon nagyon jó a magyar tarka tenyésztőknek és tartóknak. Úgyhogy abban szeretnék nagyon sok információt elmondani az itt lévő gazdáknak, szakértőknek és szakmabelieknek, hogy lényegében új lehetőséget szeretnénk nyitni, hiszen ma, amikor egy állattartó gazdaság jövedelmezőségével beszélünk, akkor a technológiai háttér az egy kulcsfontosságú kérdés. És most az elmúlt hetekben az összes állattartó és élmiszerfeldolgozással, tehát teljes sajtkészítő számára is olyan több száz milliárd forint értékű pályázati felhívást tettünk közzé, ami abban fogja ezeket az állattartókat, szarvasmaratartókat segíteni, hogy lényegében a telepeiket korszerűsítsék, automatizáljanak, vagy a másik oldalon minél jobb minőségű tejtermékeket állítsanak elő, és szerintem ez kulcsfontosságú ma a magyar vidék és a magyar mezőgazdaság számára. Az idei nyári hónapok aszálya a mezőgazdaságra és az állattartásra is negatívan hatott. A 2022-es aszály után most 2024-ben is egy súlyos aszállyal szembesülünk. Ez annyiban különbözik 22-től talán, hogy ott 3-4 évig nem esett az eső, most viszont júliusban kaptunk egy rendkívül intenzív hősokkot, és azóta lényegében kis túlzással egy milliméter eső sem esett az ország legnagyobb részén. Ez mindenképpen kihat, hiszen a hő az rossz az állatoknak, és mind a takarmány, a szálas és tömeg takarmány termelésnek is rendkívül káros, hogy ez mindenképpen kihatással van az állattartásra is. Hát bízunk benne, hogy esőt kapunk, mert jelen pillanatban ez a több mint egy hónapja tartó szárasság, ez rendkívül komoly károkat okoz. Az Agrárfórumot követő 22. Tarka Fesztivál hétvégén számos programmal, koncertekkel várja a látogatókat Bonyhádon. Célszerű még a nyári időszakban gondoskodni a kémények, fűtőberendezések karbantartásáról, ugyanis ha ezt a téli időszakra halasztjuk, akkor már egy nagyobb várólistával kell számolnunk. A Tolna vármegyei katasztrófavédelmi igazgatóság felhívja a figyelmet arra, milyen fontos az állandó felülvizsgálat a balesetek elkerülésének érdekében. Létfontosságú, hogy az otthonunkban szemmel tartsuk a szerkezetek állapotát, mondta Köves Péter, a Tolna vármegyei katasztrófavédelmi igazgatóság szóvívője. Az ingatlanjaink vagy egyéb tulajdonunkban lévő tárgyak, berendezési eszközök, technológiai megoldások is bizonyos idő elteltével már megkophatnak. A kémények vagy az égéstermék elvezetők más néven, ezek felülvizsgálata és karbantartása is rendkívül fontos. Az égéstermék elvezetők vagy kémények felülvizsgálata szilárd fűtőberendezések esetén évente, gázzal történő fűtőeszközök esetében pedig két évente esedékes. Ezt a 18-18-as menüponton a 9.1-es menüpont alatt tudjuk értesíteni adott esetben a kéményseprőket, illetve van még egy másik felület, ez a kéményseprés.katasztrófavédelem.hu. Ezen a weboldalon pedig találhatunk egy ilyen menüpontot, almenüpontot, ami pedig az ellátási területet jelenti. Ide az irányító számot, természetesen a lakókörnyezetünk irányító számát begépelve pedig majd ki fogja listázni azokat a kéményseprőipari tevékenységet ellátó szolgáltatókat, akik ezt a területünkön elvégzik, amit megint csak fontos megjegyezni, hogy ezt a lakosok, természetes személyek esetében ez ingyenesen végzik ezt a kéményseprést, még a gazdálkodó szervezetek esetében pedig ez térítés ellenében történik meg. Őket egy sor munka lista kapcsán le is látogatják, itt viszont a lakosságnak, tehát a természetes személyeknek maguknak kell gondoskodnia. Annak érdekében, hogy gördülékeny legyen a karbantartás, és ne a téli időszakban kelljen heteket várni a hosszú várólista miatt, célszerű már nyáron megkeresni a kéményseprőket. Jelenleg 2 hét az átfutási idő. Ennek elmulasztása súlyos következményekkel járhat. Akkor itt a Tolna vármegyei katasztrófavédelmi igazgatóság is beszámol éves szinten arra, hogy bizony a tűzoltóknak is bőven akad dolga, tehát a Tolna vármegyei tűzoltóknak is bőven akad dolga sajnos ilyen eseteknél. 2020-ban 22, 21-ben 20,
22 és 23-ben pedig 27 és 27 ilyen esethez riasztották a tűzoltókat, ahol kéménytüzek keletkeztek. Ebben az évben, itt most ugye augusztus viszonylag még elején tartunk, 16 alkalommal már kellett már beavatkozni kéménytüzeknél, tehát ez a szám nem kicsi, és értelemszerűen itt van majd még a téli fűtész azon, ami majd csak, most veszi majd kezdetét, tehát ezzel még bőséggel számolni kell. Fontos, hogy a közvetlen környezetünkben élőknél, idősebbeknél, szomszédoknál is érdeklődjünk, hogy gondoskodtak-e már a felülvizsgálatról, és nyújtsunk ebben segítséget nekik, ha szükséges. A vetéstől az aratáson át, az őrléstől egészen a kenyérsütésig minden mozzanatot elsajátíthattak a Mate Kaposvári Kampusz gyakorló óvodájának gyerekei. A Búzaszemtől a Kenyéri című program célja, hogy a kicsik közelebbről is megismerkedjenek az élelmiszerek előállításával, emellett önállóságra is nevelik őket. Ráütök egy kicsit. Ez egy ülő, látjátok, ez egy ülő, és akit a kalapács, ez meg a maga a kasza, és nézzétek, csak szépen addig ütögetem, addig látjátok, nyújtom szépen, megy előre, tolom közbe. Az a lényeg, hogy nagyon jó éles legyen, képzeljétek, ugyanis ennek a kaszának nagyon sok buzaszálat el kell vágni. A kasza megélezésétől egészen a használatáig mindent megmutatott a szerszámmal kapcsolatban a gyerekeknek Máj Péter. A gyakorló óviban a kenyérünnepéhez kapcsolódó programot szerveztek a kicsiknek. Ez egy népünnepé volt gyakorlatilag. Hát ami a természetben egy fél-háromnegyed év, azt most itt egy óra lefordítva, zanzásítva kicsit megmutatom egyébként, de az nagyon jó volt, mert kalákába csinálták. Tehát összeállt a csapat, ugye akinek csak egy ló volt, a másik összefogták, tehát az volt a betakarodás, tehát együtt csinálták, ez volt a dolog lényege. Maga a cséphadarás pedig az volt a mondás, hogy azt tudott jó cséphadarni, ahhoz kellett két erős kar, meg egy buta fej. Buta fej azért, hogy tűrje a monotóniát, reggel 6-tól este 10-ig egyfolytán. A Búzaszemtől a Kenyérig című program keretében egészen a növény elvetésétől, a gondozásán át az aratásig és a feldolgozásáig mindent a kicsik végeztek el az óvónénik segítségével. Az ötlet egy tanfolyam keretében született meg. Mivel mentorkert vagyunk, ezért több tanfolyamon részt vettünk már kolléganőimmel, és egy online anyagot kellett átnézni, mikor egy olyan képpel találkoztam, ami nagyon-nagyon szíven ütött. Arról szólt a kép, a leírás, hogy Amerikában ugye egyre több helyen, nagyvárosokban ilyen közösségi kerteket alakítanak ki, és ott mutattak egy kertet, ahol egy kenyérpirítóba vetettek búzát, és ott nőtt ki, illetve egy csipszes zacskóba krumplit. Mert hogy meg kell mutatni már az embereknek, ott tartanak, hogy miből készül a kenyér és a csipsz. Az óvodában 2020 óta működik tankert. Paprikát, paradicsomot, répát és más zöldségeket is maguk ültetnek és gondozzák a gyerekek. Azért tartjuk nagyon fontosnak, mert most már a városi emberek és a városi gyerekek is eltávolodtak a természettől, és szeretnénk itt a város közepén egy kis szigetet, egy kis zöld szigetet biztosítani nekik, és ezzel, hogy az óvoda szomszédságában levő területet megvásárolta nekünk az egyetem, lehetőségünk nyílt a kert kialakítására. Az elmúlt 4 évben az intézmény több rangos elismerést is kapott, ilyen például a Magyarország legszebb konyhakertje versenyen elért első helyezés a közösségi kert kategóriában, illetve tavaly a mentorkert címet is megkapták. Híradónk végén Baranyai témáink még egyszer röviden. Angliai főlelkész ezüstmiséje, Potápi Árpád köszöntője. Molinós ellentüntetés a Szivárványos Nap rendezvénynél. Döntöttek, mégis megveszi a laptopokat a pécsi közgyűlés. A Fidesz nem támogatja a beszerzést. Kigyulladt autó, gázolás, kidöntött villanyoszlop. 15-ször vonultak a baranyai tűzoltók hétvégén. Kedden a napsütést fátyol és gomoly felhők zavarják meg, de csak elszórtan alakulhat ki átmeneti jelleggel zápor, zivatar. A szél elsősorban záporok, zivatarok környezetében támadhat fel. Délelőtt 24-28, délután a csúcshőmérséklet 29 és 38 fok között alakul, az ország déli felén lesz melegebb. Friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!